hangját, az üllött járna virág, hogy nyúzza-zúzza nyelvét minden szavát. Az gyilkos és tettér tógni kell, ki anyanyelvét francsírozza fel. Hé, micsoda hang! Íme modern iskoláztatásod, nyelvtorzító barbárokat gyártok. Megbocsásson, uram, de ő csak egy rossz példa. Pokolra vele! Úgy gagyognak angolul, hogy az ember megvadul. Ó, a szórend felháborító! Szólj, ha nincs én egy szó! Rád rögnek marha jó! Marha itt e szócska fokozó! Manchester és Birmingham, mély kiejtés Szent Isten, a finomat azt úgy ejtik, finom! Shopping, potráncs, gandalum! Ó, e szótag! Hum! Micsoda beszéd ez, pecsuáni, nyám-nyám, pápua! Na bum és szutymi, ferdelmesen rú! Kannibálok vattanthatnak úgy! Miért nem beszélünk szépen, ízesen és jól? Sok olcsó durva frázi, hogy fülrepesztőn szól. Ki nem szólnak, mint a híres vonatja Lord. Az jobb, hogy ha krumpli zsákot hart, már megbocsásson. Egy angoltan nyelvjárása abszolút beskatujázza. Megmondom, hogy kutyapecére vagy tag a felsőházba. Szép csúnya árgó közt a különbség oly nagy. Egy szót szólj, megmondom, hogy ki vagy. Az ember szédül, nem épül, hogy végül is hogy beszél a nép. Van százfajta szlengünk és egyik se szép. A jasznyel, a csesznyel, a sportnyel, oly szörnyű csúkbeszél. Hát még az amerikai szleng. Miért nem beszélünk szépen, ízesen és jól? A talián az még hagyján, ha a két kezével szól, a germán akár egy medve böfögi, hogy javol. A francia bármit mond, egyértelműen mondja, de kétértelműen hangzik. A katalán úgy karattyol, és a görög nyelve görget, a héber viszont visszafelé forgat ódon könyvet. Megnyúzzák az angolt és a magyar úgy szintén. Miért nem beszélök? Ott lent, meg itt, úgy, mi, én.